Varga Péter, aki műszaki menedzser szakon tanul, ő ült tehát az autóban. Következzen az utolsó középdöntő, égnek a lámpák, mindjárt rajtolunk. És ebben a pillanatban meg is kezdődik a kéziszerszámok behelyezése, illetve a pilótok bekötése a fülkébe. Nagyon gyorsan dolgoznak, és akkor repülnek szanaszét a műanyag táskák, és ebben a pillanatban már el is rajtol az első csapat, 12-esre az óbudai Java megmesterrel. Remek rajtot vesznek tehát az Óbudai Egyetem autójával, miközben a többiek még javában szerelnek, de úgy tűnik, hogy talán most már el tud majd indulni valamelyik. Hoppá, itt készfeltétel van, itt már egy kis gondot érzékelek, és jön az Oli! a második autó, sőt a harmadik is, 66-ossal a GPS-es nekivág a futamra, és akkor mindenki úton van. Nehogy elrajtolt, de már mutogassatok neki. Hát lelassult jelentősen az egyik még elrajtolt autó. Na nézzük akkor, tehát 12-essel a megmester egy jó rajtnak köszönhetően. Gyerekek, milyen az első hely? Tuti! Neki a 7 kör. Gyerekek, ha nincs műszaki probléma, milyen az első hely? Aztán ott még a pályán ott van, és a jó van, Szilárd! Egy évig hallgathat a Sanyi, gyerekek! A 12-es közben letörölsz, jó vagy! A körforgalomban áll ellenben. Ez az! Gyerünk, Zoli, hajrá! Egy teljes kör. Második. Már lekörözött, kettő. Második köre volt. Ja. Másodszor jött el. Igen. Eljön háromszor, negyedszerre beküldjük. Jó, igen. Még egyet kell, és most beküldjük. Igen. Tehát ezen most még elindul, és a következő utána igen. Tehát még egyszer fordul. Ja. Tehát most nem szabad még neki kalimpálni. Igen. Hátra teszi mindenki a kezét. Igen. Meg nem jön. Na. Nem kalimpálni, csak kiabálni, fiúk, csak kiabálni. Na nézzük, vezet tehát a menjél! Óbudáról. Hajrá, jól csinálod! Egy valakit volna. Jó van, nem kell gyilkolni a járgányt, nem kell gyilkolni. Egy kör miatt ki nem van nyomja. Azért mondom, nem vagy ráér, kényelmes, bőven van lenülőnye. A rajtszámokat, ugye itt van valaki, aki megérkezik. Hoppá, jó! Úgy gyerekek. Csak be tudja venni a kanyart a versenyző társ. 95-össel az FSB Racing Team is versenyben, és nézzem, hogy mi történik a Box utcában. Ja, amikor a sikánban van, fiúk, lehet kalimpálni. És már is mehet tovább. Mehet, kalimpálás! Vette, a 12-es férmester vezet, de nekünk ki kell állni erre a kötelező akkumulátor cserére. Jó van, oké. Úgy érzik, hogy most fognak majd végrehajtani, és kezelésbe veszik két csapatnak az autót. De innen már rajta múlik. Az óbudaiak vezetik egyébként. Gyerekek, kényelmesen vezet, kényelmesen. Ha nem akarod, hogy is Ez megint közel volt a gumihoz. Kiesett az akkumulátor, gyerekek! Kiesett az Zolinak, kiesett az egyik akkumulátor, szóljatok neki, ott van a pálya közepén. Kinek esett az akkumulátora? A Zolinak! Mindegy, az itt elmegy. Tök mindegy, de akkor is kiesett az akkumulátor. Oda kell figyelni, nézzek, hogy megfogta a járgányt. Menjen boxba! Szólja, hogy menjen a boxba! Jó, beküldjük. Nézd! Küld be a boxba, Szilárd, te vagy a csapatfőnök. Küld be! Van előnye, menjen be! Jelezd neki, menjen be! Menj be! Menjél be a boxba! Box! Mindegy, kész, megy a járgány. Ötödik kör, még 2 köre van. Mindegy, elmegy. Még egyszer fordulni kell. Figyelj, az előző menetet megcsinálta, úgy, hogy oldalt megmutatni. Gyerekek, 5 kétszer meg. Figyelj, előzőt is úgy csinálta. Az egyik akkumulátort érték ki. De letiltott 2 akkumulátor is. 2 nem hajtott miután. Hát azért, mert nem volt minden. Hagyjuk. Hogyha megy, akkor menjen. A 95-ös FSB Racing autójával is adott egy kis probléma, ezért sürgölődnek ott a kocsi körül. A 12-es autó pedig az óbudai autója elfordul az utolsó körre, és ha nem történik semmi, ha nem jön közben semmi, akkor megnyeri az utolsó középdöntőt, és utolsóként biztosítja helyét az elődöntő
mezőnybe. Már csak egy fél pályányi táv van vissza neki, nagyjából olyan 150 métert kell még megtennie ahhoz, hogy bemasírozzon az elődöntőbe, és ott már a fináléba kerülésért küzdjön majd meg. Hölgyeim és uraim, ebben a pillanatban szakítja át a képzeletet